legjobb politikai filmek között. A legjobb Michael Moore Fahrenheit 911 óta. Családok milliói. Illegális munkások milliói. Tinédzserek milliói. Marketingre költött milliók. Ezekből lesz a hamburger. A fekálkoliform érték túl magas. Érted, amit mondok? Nem egészen. Azt mondtam, szar van a húsban. És Amerika boldogan nyeli. Mint a frissen grillezett hús. Nem kéne rá több folyékony füst? Nem, dehogy, ez így tökéletes. Ízlik a hazugság. Megetetett társadalom.